Sziasztok! Jelentkezem újfent egy új őrülettel, a csirkliszttel. Ezt nézzétek, csirkemellből készítettünk lisztet. Nem az én találmányom, legelőször pár éve hallottam Kati barátnomtól az USA-ból, hogy ő már a maradék csirkemelleget, amit megsütött, kiszárította, még jobban ledarálta, és abból csinált magának panért, úgyhogy nem én találtam ki, rég ki van találva, viszont hozzám csak most jutott el, ez van. De most nekiálltunk ebben kísérletezni, piskótát, ilyet lehet belőle csinálni, úgyhogy zseniális találmány, és hát nyilván akinek szüksége van a csak tiszta húsevő karnivor étrendre, annak ez nagy segítség tud ám lenni. Úgyhogy most jön, ez most csak a videó, csak a csirkliszt elkészítéséről szól, utána jönnek majd a többiek, úgyhogy remélem tetszeni fog. Sok sikert nektek is hozzá, remélem jó lesz. Sziasztok! Ó, hideg. Na, ez 1 kiló. Na, mesélj el szépen a kedves... sminkem nincs meg. Kedves nézőknek, hogy mi zajlik. Kérem szépen, csirklisztet gyártunk. 3 kiló liszt, 3 tálcára csirkét, 3 fele. 3 a magyar igazság. Ez lesz csirkliszt. Szóval csirkemell 3 rétegben benne a sütőben. 12 órát kell süssük 60 fokon, teljes alsó-felső légkeverésben, mindjárt indul az óra, ami csak 10 órát képes követni, majd az utolsó 2 órát rá kell tegyük. Hát induljunk, nyomd a gombot. Jaj. Jaj. Hát, a kocka el van vetve, 12 órával később találkozunk. A 10 óra leketyegett, nézzük mi van oda bent. Az üveget többször letöröltük, most is lehet látni, hogy azért párás, ugye párolog rendesen. Hát, nézzük milyen lesz. Kicsit nedves. Ott nedves. Ott rácsöppen. Kell még ez a 2 óra? Adjunk még 2 óra. Szuper! Eltelt a 12 óra, reggel fél 9-től este fél 9-ig. Kicsit olyan elszíneződött, de minket ez nem zavar. Ebben most nem csinálunk semmit, úgyhogy itt hagyjuk éjszakára, kivesszük a sütőből, hagyjuk még egy kicsit szikkadni, és reggel megnézzük, hogy darálható állapotban van-e. Na, jó éjszakát! Na kérem, itt van a másnap reggel. 12 óra után betettük a hűtőbe még egy kicsit a csirkefalatkákat. Némelyik egy kicsit megbarnult, szeretkéket, van amelyik ilyen fehér maradt. Elkezdtük darálni, ezt már a Csabi kávédarálón átküldte, viszont a mikróhoz hasonlítva ez jóval keményebb lett, úgyhogy most megpróbálkozunk, például itt ezt nézzétek meg. Nem a por, hanem a hússzeret. Na, most megpróbálkozunk berakni a nagyját a nagyobb food processzorba, és megnézzük, mire megyünk vele. Na, a food processzorral, ami kicsit erősebb, előre dolgoztuk, mert a kis kávédarálónk nem bírja ezt a nagyon kemény húst. Most áttesszük, Ez a kávédaráló. igen, a kis pici kávédaráló, áttesszük oda ezt a finomabb szemcsés csirklisztet már. Ledarált csirklisztet. Ledarált, itt van a mi is ez? Narrátor. Narrátor. Sugógép. Sugógép, aki végre nadrágot vásárolt föl, nem vett föl. Mondom, hogy nem tud beszélni. Nem hát. Na, és kanalazza professional kanállal, nem akármilyennel. Jó, kb. Ennyi. Kb. Ennyi? Hagyj menjen! Mennyi fincsiség lesz ebből, kérem. Nos, lassan 12 órája sül, vagy hát inkább szárad a csirkemell a sütőbe.
Talán 12 óra elég is lesz neki, de addig megmutatom, hogy lehet ezt gyorsabban csinálni mikróban. Vannak itt még nekem ilyen pácolt csirkemellfiléim, ezeket fogom most felszeletelni, és egy tányéron egy ilyen jó netszívó képességű szövet kendővel letakarva alatta a tányér. Ezzel fogom betenni a mikróba, és több körbe a nedvességet kivonni belőle. Ez egy kis teljesítményű mikró, első körben 5 percre tettem a húsokat. Nézzük. Látni, hogy a törlőkendő szépen beszívta, párásodik közben az objektív, szépen beszívta a nedvességet, és a törlőkendőt kifacsarom, a csirkemelleket még egy kicsit felszeletelem, és megy vissza újra egy 5 percre. Nos, 10 percnyi mikrózás után megpróbáltam már darálni, ehhez egy ilyen kezdetleges kávédarálót használok, picike, kis teljesítményű, de pillanatnyilag nincsen jobb. Ezt úgy félig megrakom, és ha lenne még egy kezem, az jó lenne, és darálom. Még a gombja is megvan valahol, jó. Nos, darálás után 3 percet volt a mikróba, így néz ki. Most újra darálok rajta egyet, közben kifacsarom a rongyot, ami alatta volt, vagy törlőkendőt. Lehet papír szalvétával is csinálni, vagy hát ilyen vastagabb papírtörlővel, és akkor azt nem kell facsargatni, ezt minden egyes kör után ki lehet dobni és egy újat betenni. Egyszerűbb, elegánsabb. Én most nem akartam annyi papírtörlőt elpazarolni, hogy maradtam a textil mellett. Így is jó szerintem. Jó, tehát darálok rajta még, és megy újra vissza a mikróba. Nos, a második darálás után már nagyon finom a szemcséje. Eddig ugye 13 percet volt a mikróba, most még terveim szerint készíteszem 2x3 percet, tehát összesen körülbelül 20 percig lesz a mikróba, és közben mindig megdarálom, illetve az alatta lévő textil törlőkendőt ki fogom facsarni, az szívja be a vizet, amit a mikró kiszed a húsból. Nos, végül is 2x5 és 2x3 perc mikrózásnál nem vittem tovább, mert nagyon szép porállaga lett már most is, és száraz. Ha a felhasználás előtt még esetleg finomabbra vágyok, akkor még darálok rajta egyet, de így is már nagyon jó szerintem. Eltelt kérem 4 nap, mióta megcsináltuk a csirklisztet, ugye szombaton csináltuk, ma szerda van. Ez az, amit a sütőben szárítottunk 12 órán keresztül, és a végén beletört a kávéfőzőnk. Tapasztalat hozzá annyi, hogy lehet, hogy elég a 10 óra is, vagy nem kell olyan vékony szereteket vágni, tehát ne várjátok meg a sütőben, amíg ilyen kicsit megpirul a csirkemell, mert akkor már nagyon kemény lesz, és mi beletörtük a kávé darálunkat sajnos. Tehát bőven jó, amikor szép fehér, mondjuk 10 óra után már szép fehér a sütőben, és akkor is meg tudod darálni, és amíg úgy döntöd, hogy még szárítani akarod, akkor már így daráltan is egy kicsit lehet szárítani, szétszorod egy konyharuhára, tehát van más módja is. Na, ez a sütőben készült, ez pedig a mikrohullámú sütőben, tehát azért más a színe, mert ez ilyen fűszerezett csirkemell volt a mélyhűtőben, tehát azt áldoztuk be. Azt kell mondjam, hogy ez talán, ugye ez a mikróba készült, ez talán még szebben darálta a kávéfőző, vagy a kávédarálónk. Lényegesen rövidebb idő alatt kész van, tehát azt gondolom, hogy így házilag, amikor csinálni akarsz csak egy piskodát, amihez mit tudom én 6 evőkanálnyi kell, akkor bőven elég, hogyha mikrohullámú sütőbe csinálod. A sütő akkor jó, hogyha valakinek nincs mikrohullámúja, és azért tényleg 10 órán ment, 12 órán keresztül ment a sütő, hát nem tudom, de mindegy, az is egy megoldás. Úgyhogy ez a 2 fajta csirklisztünk van, ebből fogok majd piskotát készíteni, és az egyikből éppen készül a kenyér, illetve a zsömle, hát meglátjuk milyen lesz, majd az egy másik videó lesz. Na, ez itt a végeredmény kérem. Sok sikert mindenkinek!